Jó estét kívánok, köszöntöm Önöket! Március 23-a szerda van, ezek a Győr Plusz Televízió legfrissebb hírei. Új iroda is segíti a városrendészet nélkülözhetetlen munkáját Győr-szigetben. Az országgyűlési képviselő szerint a testület jól dolgozik, az iroda pedig a hatékonyságot növelheti. Az 1000 éves lengyel-magyar barátság példátlan a világban. A város, a kisebbségi önkormányzat és a győri lengyelek a Bemtéren ünnepelték a két nép történelmi kapcsolatát. Biztosított a hazai élelmiszer biztonság az ukrajnai háború ellenére is. Megvédjük a magyar földet, kiállunk a magyar gazdákért címmel rendeztek agrárfórumot. Új iroda is segíti a városrendészet munkáját Győrben, Sziget városrészben, a Köztelek utcában adták át a rendészet fejlesztését. A városrendészet nagyjából másfél éve alakult meg a polgármester javaslatára, azóta pedig hatékonyan és jól működik. A közgyűlés éppen kedden fogadta el a testület elmúlt évi beszámolóját. Simon Robert Balázs országgyűlési képviselő az irodaavatón azt mondta, a szakemberek jó munkát végeznek, de munkakörülményeiken, ha van rá mód, folyamatosan javítani kell. Az év második felében Marcalváros 2-n hasonló városrendészeti irodát adnak majd át. Évtizedeken át fodrászatként működött, most viszont már városrendészeti iroda. A testület legújabb fejlesztését szerdán adták át hivatalosan a Köztelek utcában. A város országgyűlési képviselője szerint jó ötlet volt a rendészet munkába állítása. Az új iroda is még hatékonyabbá teheti a szakemberek napi tevékenységét. Az elmúlt időszakban rengeteg győrivel beszélgettem személyesen, és alapvetően két dolgot helyeztek a középpontba. Az egyik a személyes anyagi biztonság, amit a munkahelyek tudnak biztosítani, a másik pedig természetesen a közbiztonság. A közbiztonságban és annak fenntartásában fontos szerepet játszik a városrendészet, fontos szerepet játszik természetesen a rendőrség és esetenként a katonaság és a polgárőrség is, és örömteli az, hogyha bármiféle adatokat megnézünk Magyarország viszonylatában, hogyha a nagyvárosokat hasonlítjuk össze, akkor Győr élen jár, szerencsére pozitív értelemben, tehát a közbiztonság a legjobbak közé tartozik Magyarországon. Ezt szeretnénk megőrizni a következő időszakban is, béke és biztonság, az egyik fontos gondolat mostanában. A körzet képviselője, aki egyben a város egyik alpolgármestere is, igazán jól tudja, milyen az élet Szigetben. Szeles Szabolcs szerint az elmúlt években sokat fejlődött a városrész, de Újváros és Pinyéd is. A közbiztonságon viszont van még mit javítani. Ebben sokat segíthet az új városrendésziroda. Ez nem csak Szigetnek fogja ellátni ez az iroda a szolgáltát, hanem a kapcsolat a városrészetnek is, hiszen Szigetnek, Újvárosnak, Pinyérnek, Belvárosnak, Réfalunak, Bácsának ez egy közeli pont és egy közeli kivonulási lehetőség a városrendészet részéről. Ez a koncepció része volt, hogy a rendészet így próbálja a működését és a hatékonyságát javítani, hogy nem csak egy központi telephelyen rendelkeznek, hanem a város több pontján fogunk majd létrehozni ilyen irodákat. Ez az első fecske. Sziget az elmúlt 10 évben én azt gondolom, hogy rettentő nagyot fejlődött, elég sok minden történt, de vannak még azért gondokkal terhelt részek, ilyen az a Köztelek utca és környéke is. Nem véletlenül került ide kezdeményezésemre korábban egy rendőrségiroda, kamera, és illetve most már a rendészeti iroda. A helyiséget felújították, napi munkára alkalmassá tették, így ez mostantól ügyfélszolgálatként és a városrendészek helyi bázisaként működhet. Egy járőrpár mindig lesz itt, de szükség esetén akár több is. Már a legelején is elterveztük, amikor a szervezetet felépítettük, hogy mindenképpen úgymond ilyen sheriff rendszerrel kezdünk el dolgozni, tehát hogy minden városrész, egy-egy rész szegmensére kialakítunk egy ilyen ügyfélszolgálatot, pihenőhelységet, attól függ, hogy éppen melyik rész mit kíván meg, és a hozzá legközelebbi városrészek sokkal közelebb, sokkal gyorsabban elérhetőek ezáltal, még gyorsabban tudunk reagálni. Így úgy gondoljuk, hogy hatékonyabbak is tudunk lenni. Az, hogy ebben a városrészben kellett az elsőt kialakítani, úgy gondolom az önmagáért beszél, hiszen az egyik legfontosabb az, hogy itt legyünk, és itt igyekszünk minél többet, minél hatékonyabban itt lenni. Idén még egy hasonló irodát helyeznek majd üzembe, azt Marcalváros 2-n a Déri Tibor utcában vehetik birtokba a városrendészek, akiknek tavalyi tevékenységéről szóló beszámolót éppen a keddi közgyűlésen fogadták el a képviselők, méghozzá teljes egyetértésben.
Az 1000 éves lengyel-magyar barátság példátlan az egész világban. Szeretnénk, ha újabb 1000 évig nem állna senki sem az útjába ennek a történelmi kapcsolatnak. Ezt mondta Győr alpolgármestere szerdán a Lengyel-Magyar Barátság napja alkalmából a nádorvárosi Bemtéren tartott ünnepségen. Dr. Pergel ez a köszöntőjében kiemelte, a két nép történelme sok ponton összefonódik, sokszor harcoltunk együtt és egymásért is. A rendezvényen a Lengyel Köztársaság konzulja megköszönte, hogy Győr őrzi és ápolja a lengyel emlékeket. Sokan gyűltek össze szerda délelőtt a Bemtéri emlékműnél, ami már 2006 óta hirdeti a két nép szoros kapcsolatát. A lengyel-magyar barátság ünnepén a város nevében dr. Pergel Elza alpolgármester mondott köszöntőt, aki úgy fogalmazott, sok közös dolgunk volt az évszázadok során, sokszor harcoltunk együtt és egymásért is. A történelem folyamán oly sokszor számíthattunk egymásra. Ha a szükség úgy kívánta, egyik nép sem volt rest soha, akár az életét is áldozni a másikért. Aljas és egyben kicsinyes aktuálpolitikai téveszmék és annak terjesztői még csak beárnyékolni se legyenek képesek ezt a kapcsolatot. Jerzy Snopek, Lengyelország budapesti nagykövete szavai szerint a két nemzet 1000 éves barátsága példátlan a világtörténelemben. Megerősítem, ez valóban példátlan. És kívánom, hogy utódaink majd 1000 év múlva is elmondhassák ugyanezt. A rendezvényen a Lengyel Köztársaság konzulja magyarul mondott beszédet. Andrzej Kalinowski kiemelte, Győr különösen sokat tesz a két nép kapcsolatáért és a lengyel emlékek megőrzése érdekében. Itt Győrben született a Lengyel-Magyar Barátság napjáról szóló gondolat. Illetve itt a Bemtéren áll a Lengyel-Magyar Barátság szobra. Itt szomszédságban állított emléktábla magáról Bem József tábornokról, a pár tucat méterrel odébb levő szobor pedig a II. Világháborúban harcolt lengyel katonákról emlékezik meg. A városban azonban találhatók más a lengyel történelemre, illetve a lengyel történelem nagy szereplőire emlékeztető emlékek is. Mint a például magyar barátaink számára jól ismert lengyel király Sobieski János, és a II. János Pál pápa műemlékei. A konzul az ünnepség keretében személyesen adta át a Lengyel Köztársasági Érdemrend lovak keresztjét dr. Vaszlavská Joannának, aki rengeteget tett a lengyel-magyar kapcsolatok ápolásáért és a lengyel kisebbség életben tartásáért. A bemtéri ünnepség koszorúzással zárult. Megvédjük a magyar földet, kiállunk a magyar gazdákért címmel rendeztek Agrárfórumot Győrben, ahol az előadók a hazai mezőgazdaság fontosságára hívták fel a figyelmet. A Nemzeti Agrárgazdasági Kamara és a MAGOSZ közös rendezvényén Jakab István, az országgyűlés alelnöke azt mondta, az élelmiszer biztonság biztosított, annak ellenére, hogy a szomszédos Ukrajnában háború van. Simon Róbert Balázs országgyűlési képviselő pedig úgy fogalmazott a fórumon, azért dolgozik és dolgozna a jövőben is, hogy a régió mezőgazdasága folyamatosan fejlődjön. Győr, Moson-Sopron megye nyugati részén a földterületeknek a 30%-a az osztrák gazdák kezébe van, de Győr hála Istennek ilyen szempontból nem érintett. A magyar mezőgazdaság fontosságára hívták fel a figyelmet a keddi győri Agrárfórum résztvevői. A vidék fejlesztésért felelős helyettes államtitkár azt mondta a rendezvényen, a kormány kiemelt célja a vidék megújítása, többek között különböző pályázatok segítségével. Mintegy 1100 milliárd forintnyi beruházási pályázat került meghirdetésre, és jól mutatja a gazdák fejlesztési igényeit, lehetőségeit, hogy több mint 1600 milliárd forint értékbe érkeztek be különböző beruházási támogatásra fejlesztési igények. Mint hogy képviselő említette,
valóban itt Győr-Moson Sopron megyében is jelentős igény mutatkozott az állattartás fejlesztésére, több mint 25 milliárd forint támogatási igény érkezett be, ez azt jelenti, hogy több mint 50 milliárd forint áll rendelkezésre arra, hogy az állattartó telepek korszerű, megújuló, bővülő tendenciát tudjanak mutatni. Az országgyűlés alelnöke is ott volt a Gazda Fórumon, ahol arról beszélt, hogy Magyarországon annak ellenére élelmiszerbiztonság van, hogy a szomszédban háború dúl. A pandémia, illetve a jelenleg a szomszédainkban dúló, szomszédos országban dúló háború fontossá tette számunkra, kiemelkedő jelentőségűvé tette számunkra, hogy az élelmiszer önrendelkezés, az élelmiszer biztonság, a minőségi élelmiszer valamennyi polgár számára biztosított legyen. Én azt gondolom, hogy ez Magyarország esetében biztosított, garantáltan tudjuk közel 20 millió ember számára az élelmiszert, élelmiszer alapanyagot biztosítani. Ugyanakkor most arra is tudunk koncentrálni, hogy határainkon túl a rászorulóknak megfelelő segélyeket biztosítsunk. Győr országgyűlési képviselője is azért dolgozik, hogy fejlődjön a régió mezőgazdasága. Sima Robert Balázs szerint a környékbeli településeken is fontos szerepet játszanak a gazdák. Amit én is egyébként pozitív értelemben meglepetéssel tapasztaltam és örülök neki, hogy a 2014-től 2022-ig tartó időszakban a város és környékén tevékenykedő gazdák összességében 666 projekt elemet és sikeresen lebonyolított projektet valósítottak meg, egészen pontosan a vidékfejlesztési program keretében. Tehát annak ellenére, hogy egy modern iparvárosban vagyunk, ennek ellenére természetesen szerepet játszanak a gazdák itt a környező településeken, ebben a választókerületben is. A fórumon elhangzott, az agráriumban dolgozókat most nem csak a háború, de a szárazság is sújtja. Ennek ellenére a gazdák többsége itt a megyében is bizakodó a jövőt illetően. A Hazajáró című turisztikai és honismereti magazinműsor készítői közönségtalálkozót tartottak kedden délután a Ménfőcsanaki Bezerédi kastélyban. Dr. Lackovics Takás Tímea önkormányzati képviselő invitálta meg Kenyeres Oszkárt és Jakab Sándort, akik a másfél órás előadásuk során elmesélték, honnan jött a produkció ötlete, hogyan zajlik egy forgatás, milyen nehézségeik vannak, de a Baki parádé és egy epizód levetítése sem maradhatott el. Az előadásra sokan voltak kíváncsiak, szinte megtelt a nemrégiben felújított nagy pince. Csillogó szemű rajongók várakoztak a Ménfőcsanaki Bezerédi kastély nagypincéjében. Kedden délután tartották a Hazajáró című turisztikai és honismereti műsor közönség találkozóját. A készítőket a körzet önkormányzati képviselője, dr. Lackovics Takács Tímea hívta meg. Nagyon vártuk a mai napot itt Ménfőcsanakon, hiszen házigazdái lehetünk a Hazajáró közönség találkozójának, ami még itt Győrben nem volt eddig. Nagyon vártuk, én is nagyon vártam személy szerint, illetve a lakosok is, hiszen már az előzetes jelentkezések, visszajelzések alapján úgy számoltunk, hogy sokakat fogja érdekelni, és most itt a helyszínen is azt látjuk, hogy nagyon nagy a közönség. Én azt gondolom, ez nagyon jó, hiszen óriási érték az, amit a hazajárósok közvetítenek, és nagyon örülök, hogy minél több emberhez tudjuk ezt eljuttatni a mai nap során is. A műsor 10,5 éve látható, és az anyaország természeti kincseit, kulturális és vallási lelőhelyeit tárja fel, továbbá bemutatja a magyar lakta területek közösségeit is. Alapvetően tényleg úgy indult, hogy bemutatjuk a legszebb helyeket határon túl, és akkor tényleg a kirakat helyek kerültek sorra, Magastárt, a Hargit, a Kelemenhavasok, Gyimesek, és aztán, hogy teltek az évek, mindig néztük, hogy mennyi rész lehet még hátra, és úgy gondoltuk, hogy hasonlítottunk 200, 250-nél lehet, hogy megállunk, és akkor annyi lesz, de aztán 2020-ban, itt a nagy Covid hunalomban, mondom, most már tényleg megnézem, hogy hány rész van hátra, és így vázlatszerűen kidolgoztam a hátra levő részeket, és akkor volt 116, jelenleg 84 epizód van hátra, úgyhogy ez még azt jelenti, hogy 2025 végéig tudjuk járni a Kárpátalját, de akkor tényleg minden egyes szegletébe jutottunk a régi magyar területeknek, és minden egyes fontos értéket bemutattunk.
A készítők a másfél órás előadásban bemutatták a munkásságukat, emellett arról is beszéltek, honnan indult a műsor ötlete, milyen nehézségek történtek velük a forgatások alatt, továbbá a legemlékezetesebb élményekről is beszámoltak, emellett a Baki parádé és egy hazajáró epizód vetítése sem maradhatott el. A készítők a kedvenc történeteiket is felidézték. 7 évvel ezelőtt Baja mellett is egy családon jártunk, amikor is kiplakátozták, hogy ugye Kenyeres Oszkár és Ekap Sándor előadás fog tartani a helyi könyvtárban, és a helyiek így felhőköltek, hogy úristen ők, ugyanis azon a településen is van egy Kenyeres Oszkár és egy Ekap Sándor. Ez egyik egy ilyen italos figura, a másik pedig egy ilyen félnótás, és aztán ki kellett egészíteni a plakátot azzal, hogy ugye a Duna TV Magyar Örökségdíjas műsorainak a szereplői jönnek el, és ő tartanak előadást, úgyhogy ez egy ilyen vicces sztori volt a közönség találkozókkal kapcsolatban. A műsorban 84 epizód van még betervezve 2025-ig, emellett a Hazajáró Egylet nevű egyesület is folyamatosan közvetíti a határon túli túrázással kapcsolatos információkat és élményeket. Győri természeti kincskereső címmel nyílt kiállítás a Széchenyi István Egyetem Apácai Csere János karán. A tárlatot a Reflex Környezetvédő Egyesület és az Egyetem Barsi Ernő szakkollégiuma szervezte, azzal a céllal, hogy felhívja a győriek figyelmét a városban rejlő természeti kincsekre, úgy, hogy az itt élőket is bevonja azok keresésébe. 20 helyi érték kapott helyet a molinókon, többek között a keddi közgyűlésen védetté nyilvánított püspökerdő és a Győr-Szent Iváni tölgyes is. A marcavárosi kiserdő, a Bezerédi kastély parkja, a Réfalui platánsor is látható a molinókon, ezek mellett még 17 városban található természeti érték kapott helyet a Győri Természeti Kincskereső című tárlaton, mely szerdán nyitotta meg kapuit a Széchenyi Egyetem Apácai karának egyik folyosóján. A kiállítás egy projekt keretében valósul meg, amit a Reflex Környezetvédő Egyesület indított. Ha Győrben járunk, vagy Győrről beszélgetünk egy idegennel, akkor eszébe jut a sport, eszébe jut Győrnek a kulturális értékei, az épített értékei, nyilván eszébe jut győripara, tehát az autóipara. Viszont ami nem nagyon jut eszébe, hogy Győr csodálatos természeti környezetbe fekszik, ebből talán a folyók azok, hogy Győr a folyók városa, ez így beugrik, de Győrben mennyi csodálatos fa, vagy mennyi csodálatos élőhelyet találhat karnyújtásnyira önmagától, ez így erre nem szoktak gondolni, és ennek a programnak, ennek a kampánynak a kiinduló pontja az az volt, hogy mi rámutassunk, hogy az igazi egyfelől fontos a helyieknek, tehát nagyon sok olyan helyi van, aki értékként tekint egy-egy környezeti, természeti kincsre, és hogy igenis, hogy ezzel is meg lehet mozgatni a közösséget. Érdekes aktualitása is van a kiállításnak, hiszen a keddi városi közgyűlésen hivatalosan is helyvédelem alá helyezték a város tüdejeként apostrofált püspökerdőt és egy másik nagy területet, a Szent Iváni tölgyest. Nagyon örülünk a tegnapi határozatnak. 2015 óta küzdünk a püspökerdő védettségéért, és ez a folyamat most beérett. Örülünk, hogy a helyi városvezetés is hasonló állásponton van, mint mi, és nagyon fontos, hogy egy ilyen értékes erdő védetté váljon. A tárlatot a Reflex Környezetvédő Egyesülettel karöltve az Egyetem Barsi Ernő szakkollégiuma szervezte. A Széchenyi Egyetem fontosnak tartja a helyi értékek megőrzését és közvetítését. Erről beszélt híradónak dr. Halbritter András tanszékvezető. A Széchenyi István Egyetem, mint Győr és egyébként Mosonmagyaróvár Egyeteme is ezer szállal kötődik a városhoz, a városi értékekhez, a városi környezetvédelemhez és kultúrához, értékek megőrzéséhez. Ezen belül a Barsi Ernő szakkollégium névadójának az örökségét is továbbvéve fontosnak tartja a honismeretet, a helyi értékek, és nem csak a néprajzi kultúrtörténeti, hanem a természeti értékek megőrzését is, és ezeknek a közvetítését. Az uniós projekt, melynek keretében a kiállítást is megrendezték, májusban véget ér. A megnyitón azonban elhangzott, a program végeztével is szeretnék folytatni azt a fajta munkát, amit elindítottak. Idén a járvány már nem akadályozza meg, hogy megünnepelhessük a győri vár visszafoglalását a töröktől. Több civil egyesületnek köszönhetően március 28-án este ünnepi szentmise, majd azt követően koszorúzás idézi fel a történelmi eseményeket, amik annak idején egész Európa elismerését kivívták.
Győr ostromához és a török uralom alatt töltött mintegy 3,5 esztendőhöz egyébként számos legenda kapcsolódik, ezek közül a legismertebb a vaskakas legendája. A győr keresztek szerte Európában emléket állítanak annak, hogy 424 évvel ezelőtt sikerült visszafoglalni a törököktől a kulcsfontosságú győri várat. A győri vár, vagy egy más téven a győri reneszánsz erőd, az Európa legnagyobb és legkorszerűbb erődje volt a korha újkorban, legelsőként is épült ki, összeurópai tervek, összeurópai összefogás alapján, amit a 15 éves háború folyamán sajnálatosan a török 1594-ben teszem hozzá a világ leghosszabb ostromával, tehát kétszer volt hosszabb például, mint az egri ostrom, de egy, akkor úgy mondták, hogy árulás folytán, tulajdonképpen a parancsnok aláírt lepaktárt a törökkel, az akkori, és bevonult a török a győri várba, amelyet aztán be is rendezett magának szépen, és tartott az itteni jóléte a töröknek 1598. március 28-áig, amikor is Pálffy Miklós és Schwarzenberg Adolf tábornokok csapataikkal ezen az éjszakán visszafoglalták. Ehhez az ostromhoz nagyon sok érdekesség és különlegesség kapcsolódik, például egy haditechnikai újdonságot is bevetettek Schwarzenberg és Pálffy Miklós csapatai. Itt vetették be a híres petárdát, amivel ugye berobbantották a fehérvári kaput, és ezen keresztül berohamozva a várba, nagyon súlyos harc árán visszatudták a töröktől foglalni, ami azért rendkívül fontos, mert újra keresztény kézen lett Győrvára, óriási nagy hírverést csapott neki egész Európa, vagy ha úgy tetszik, az akkor ismert keresztény világ. A mai napig is ez az olyan hadi esemény, ami ez a legtöbb számosságát tekintve röpirat, könyv, zenemű, festmény, grafika, egyéb kapcsolódik, tehát óriási híre volt. Számunkra, magyarok számára ez azért rendkívül fontos, mert az egész világ ebből tudhatta meg, hogy Magyarország, a mi hazánk még létezik, hogy egyáltalán van. Az elmúlt két évben a Covid-járvány miatt elmaradt az ünneplés, idén azonban feleleveníthetjük a vár visszafoglalását, és méltó módon tisztelekhetünk a hősök előtt. A megemlékezés szentmisével kezdődik, amelyet a győri bencés templomban tartanak meg. Utána pedig lent a Dunakaputér sarkánál Pálffy és Schwarzenberg szobrát megkoszorúzzuk. Maga az ünnepség is nagyon érdekes, mert ez Győrnek a leghosszabb múltra visszatekintő megemlékezése. Hát 1599-ben már megtörtént az első ünnepség, és 1852-ig folyamatosan tartották, ekkor tiltotta be Bach Sándor, akkori belügyminiszter, hogy túlzottan magyarkodó, és utána a millennium korában újraindították, a két háború között megint, és akkor mi pedig közös erővel újraindítottuk 12 évvel ezelőtt. Győrnek azért, mert megállította az Oszmán Birodalom terjeszkedését, II. Rudolf császár rendelete alapján győr keresztekkel köszönték meg a nemestettet. Korábban már arról is beszámoltunk, hogy dr. Dézsi Csaba András győr polgármestere 2020-ban kereszteket kutatott fel, jelenleg 24 ilyenről tudunk Magyarország, Ausztria és Németország területén. Kedves nézőink, ezek voltak a nap legfontosabb hírei. Friss információkkal legközelebb csütörtök este 7 órakor várjuk Önöket itt a Győr Pluszon.